Because sometimes we have the desire and sometimes we don't have the desire. You want to translate? No. They speak such good English. She can translate. So what you want to translate? You can translate. Sometimes we have the desire to chant and sometimes we don't have the desire to chant. Néha van vágyunk arra, hogy gyakoroljunk, néha meg nincs. Whether we have the desire or we don't have the desire, we must chant. Akár van vágyunk, akár nincs, kell gyakorozni. Because without that nourishment, we can't grow properly, develop properly in the emotional service. Enélkül a táplálék nélkül nem tudunk megfelelően növekedni az odaadó szolgálatban. There's many instructions which we get in Krishna consciousness, but Prabhupada said the instruction to chant 16 rounds is the most important. Sok utasítást kapunk a Krishna tudatban, de a legfontosabb az, amit Prabhupada adott, hogy 16-kor kell gyakorolni. The only reason we don't give our hearts and souls to it is because we're in a disease condition. Hogyha nem adjuk ennek az életünket és a lelkünket, annak csak egy oka van, az, hogy mi beteg helyzetben vagyunk. Actually, chanting means giving your heart and soul to the chant. Dzsapázás azt jelenti, hogy szívvel, lélekkel dzsapázunk. Real rounds are when you sit and you chant. That's what you chant. A valódi dzsapa az, amikor ülünk és dzsapázunk. Just frankly speaking, real japa is when you sit and you just focus 100% on the Holy Name. That's japa. Őszintén szólva, az az igazi dzsapázás, amikor leülünk és úgy dzsapázunk, 100%-osan összpontosítunk. Japa doesn't necessarily mean walking back and forth and, chanting and pulling the beats down, but mind is, wandering everywhere. That's not real japa. A dzsapa nem feltétlenül azt jelenti, hogy föl alá sétálgatunk, és csak húzzuk le a gyöngyöket, és az elménk egészen máshol van, ez nem igazi dzsapázás. It's just sitting, pulling the beats, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna. When the last round is as good as the first round, then you know you've done good japa. Hogyha az utolsókor is ugyanolyan jó, mint az első, akkor tudjuk, hogy az igazi dzsapázás. Usually the first round is the best round, right? At least part of it. Általában az elsőkor a legjobb, legalábbis egy része. Right. But if the first round, the middle round, and the last round are the same quality, that's good japa. Mert az első kör, a középső kör és az utolsó is ugyanolyan jó minőségű, az jó dzsapázás. Real japa is sitting. Az igazi dzsapázás az ülés. You get a little tired, you can walk for half a round or something. Hogyha egy kicsit elfáradunk, akkor egy fél környét lehet sétálgatni. If you're a little sleepy, generally, tomorrow morning we'll all chant japa together. Vagy hogyha kicsit álmosak vagyunk, ez az igazi, hogy ülünk holnap reggel, együtt fogunk dzsapázni. We'll sit and chant japa together and we'll see what's... Le fogunk ülni és együtt fogunk dzsapázni, akkor meglátjuk, mi az igazi dzsapa. So how is it that we don't have that intensity all the time? Miért van az, hogy nincs meg ez az intenzitás, mindig ez a vágy? Because we're covered. Mert be vagyunk fedve. To greater or lesser degrees we're covered. Nagyobb vagy kisebb mértékben, de be vagyunk fedve. And what was a classic example the Prabhupada gave? Volt a leckében mondtuk ezt a példát, amit Prabhupada adott. The man with hepatitis. Ez férfiaknak ilyen mágyulladáshoz volt. He has hepatitis, so therefore when you have hepatitis, you can't appreciate sweets. Amikor ilyen mágyulladásban szenved az ember, akkor nem tudja értékelni az édességeket. Your liver malfunctions and all the bile goes into your blood. Your skin turns yellow. És a máj rosszul funkcionál, és az összes ete a vérbe kerül, és így sárgát lesz. And it affects your saliva glands, so that when you take something sweet, it tastes bitter. A nyálmirigyek és befolyás gyakorol, és nem érezzük az édes ízt. And I know it's true. És ezt tudom, hogy igaz. Because I had hepatitis for 6 months. Nekem is volt 6 hónapig hepatitis. I was the color of that flower. Olyan színen volt, mint ennek a virágnak. Horrible. Szörnyű volt. It's a disgusting disease. Undorító betegség. And you lose all energy, and then, but the cure, at least in India, in Ayurveda, the cure is sugar. Az indiai ajurvédában a gyógy
úgy gyógyítják, hogy cukrot adnak. So you think, wow, that's fun. Eat lots of sweets to get better. Gondolhatjuk, hogy ez milyen jó lehet, hogy édességet kell csak enni, hogy meggyógyuljunk. But when you eat it, it's just, Esszük, akkor nagyon rossz. So I was laying in bed, and then they brought me some sugar cane, because I was in South Africa when I had hepatitis. Dél-Afrikában voltam, amikor hepatitises voltam, és ágyban feküdtem, és ilyen nátszikrot hoztak. And they brought it, and it was disgusting. Take it away. So my friend Shamala, he said, no, it's the best sugar cane in Durban. I said, it's disgusting. But I was sick, that's why. És nagyon undorító ízét éreztem, és a barátom mondta, hogy ez a legjobb minőségű cukornál Durbanben. És azt mondta, hogy és nagyon undorító ízét. The Lord will tell you who was taking care of me. He was only 15 years old boy at that time. Prahlad was only 15. És a Prahlad akkor 15 éves Boy volt, wonder. ő vigyázott. So anyway, when I got better, it's sweet and nice. Amikor meggyógyultam, akkor éreztem, hogy milyen finomok az édesség. So in the disease condition, you do it out of duty, and in the liberated condition, you do it out of pleasure. Ha beteg helyzetben vagyunk, akkor kötelességből csináljuk, és felszabadult helyzetben pedig So what's another test that we're making some progress in Krishna consciousness? Mi egy másik tesztje annak, hogy mércéje annak, hogy fejlődünk a Krishna tudatban. When we look forward to our japa, like wow, the kids looking forward to Christmas. Várjuk el már, hogy japázhassunk, mint hogy a gyerekek, ahogy várják a karácsonyt. Did you ever have Christmas in this country? Communist times they were allowed. So I the night before Christmas, just couldn't sleep, you hear your mom and dad putting all the presents up the tree. So we should go to bed thinking, tomorrow I get to do japa. I can't sleep. Might as well stay up all night and chant. De amikor kisgyerek voltam, akkor karácsony megelőző este alig tudtam aludni, mert hallottam, hogy a szüleim pakolják az ajándékokat a másik szobában, és ugyanúgy kéne nekünk is lefeküdni este, hogy alig várjuk már a japáztassunk másnap reggel, azt kéne gondolni, hogy le se fekszem, inkább japázom egész éjjel. But if you don't have that taste, then you just have to use your intelligence and know that it's the right thing to do. De hogyha nincs meg ez az íz, akkor csak az intelligenciánkat kell használni, mert hogy tudjuk, what hogy if ez you're az dying egyetlen of some dolog. horrible disease, like tuberculosis? The doctor says, well, here's the medicine, it'll cure it. Vannak ilyen szörnyű betegség, mint a tuberkulózis, de az orvos ad valami gyógyszert, akkor... No, maybe. You're going to die. This will save you. What are you going to do? I'm just going to push you. Akkor mondja a dolgot, meg fog halni vegyél. Hát nem tudom, még lehet, hogy beveszem, nem vagyok benne vissza. De hát meg fog halni. Hát nem, inkább fordulgatok, meg tudod. And this Maha Mantra will save you from death. A Maha Mantra megment a haláltól. In the sense that it will give you eternal life. Abban az értelemben, hogy örök életet ad. If you chant, you go back to Godhead. Ha japázunk, visszamegyünk Istenhez. Eternal life. Örök élet. It will save you. Oh, but I'm not going to die. Maybe you are. Meg fog menteni, nem mondhatjuk azt, hogy nem fogunk meghalni, vagy meg fogunk halni. Maybe next time Yamaraj is listening to me around here right now. Look at where is she? Lehet, hogy Yamaraj már itt néz minket, hogy hol vagyunk, meg keres minket. Not me. That's what everybody says. Ahanya hani bhutani. Everyone around me is going to the kingdom of death, but I don't think that I'm going to. I think I'm going to. This is our foolishness. Mindenki azt gondolja, mindenki ilyen ostoba, hogy ő nem fog meghalni, bár látja, hogy mindenki körülötte meghal, de ő nem fog meghalni. So, we must admit our foolishness. We are fools. Le kell ismernünk, hogy ostobák vagyunk. It's the duty of the disciple to place himself or herself before the spiritual master as a fool. A tanítványnak az a kötelesség, hogy ostobaként mutassa be magát a lelki tanítómestere előtt. Like Srila Sanatana Goswami, when he approached Lord Chaitanya, he said, Kayami, he said, who am I? Everyone is saying I'm a learned scholar. I don't even know who I am. Amikor Rupa Goswami Chaitanya Mahaprabhu elé került, ő is azt mondta, hogy ki vagyok én. Mindenki azt mondja rólam, hogy mivel tudós vagyok, de nem tudom, ki vagyok. So we're very foolish. Nagyon ostobák vagyunk. But if we can't understand, we should approach someone who does understand, and by following their instructions, we'll also understand. És
hogyha mi nem értjük a dolgot, akkor olyan emberhez kell fordulnunk, aki érti, és hogyha az instrukcióit követjük, akkor mi is meg tudjuk érteni. That's the meaning of disciple. Ez a tanítvány jelentése. And if one doesn't follow the instructions of the spiritual master, then he or she doesn't have the right to call themselves actually disciple. És hogyha valaki nem követi a lelki tanítómester utasításait, akkor nincs joga magát tanítványnak nevezni. They're disciple in name only. Akkor csak névleg tanítvány. And they won't get the real benefit. És nem kapja meg az igazi áldást, vagy hatást. So in life, you have to be philosophical. Az életben filozófikusnak kell lenni. You have to be. Muszáj. You have to be philosophical. It means that every day you feed your stomach, every day you have to feed your mind. Ugyanúgy, hogy minden nap meg kell tölteni, hogy etetni kell a gyomrunkat, az elménket is etetni kell. You don't use your mind, and it just kind of stops functioning. És ha nem etetjük az elménket, akkor leáll. It's like your muscle, right? If you don't use your muscle, then just after a while, hogyha nem használjuk az izmainkat, egy idő után elforvadnak. Most people don't use their minds. They just use their minds to go to work, to watch television, to go shopping. It's about this much of their brain. This big old brain, that is about this much. A legtöbb ember nem használja az elméjét csak arra, hogy elmenjen vásárolni, vagy tévét nézzen, vagy dolgozni menni. Nagy agyuknak csak egy ilyen pici részét használják. So we should give nourishment. We should read Prabhupada's work, enliven the mind. That's the advantage of living here at New Rotterdam. Ez az előnye annak, hogy az ember itt lakik új Rotterdamban. You know, there's always some spiritual program going on in front of Radha Krishna. So, like it or not, you go. Mindig lelki programok zajlanak Radha és Krishna előtt, akár tetszik, akár nem megyünk. And it's swept up in the devotional mood. És így elragad minket ez az odaadó hangulat. So chanting is the most important activity. A gyapázás a legfontosabb I tevékenység. was telling William that Judith, that in my life, I can look back on my life and I can see it was the most important thing I did. Mondta itt Gurudev, hogy visszanéz az életére, akkor tudja, hogy mi volt a legfontosabb dolog az életében. Somehow the Krishna was so kind to me that I practically lived on the street boy, for 30 years. 30 years I've lived on the street, doing Harinam. Krishna olyan kegyes volt hozzám, hogy 30 éven keresztül az utcán laktam, harinámokat csináltam. I told them that one day when I pass away, they should put a few things in my samadhi, my kartals, my red drum, picture of my deities. Elmondtam nekünk, hogyha at least my red drum. Eltávozik, akkor miket tegyünk a szamádiából, legalább a filozófiát, a karataljait és a múltját. Ezekkel a dolgokkal élek. So somehow or other we have to become attached to the name. Valahogy ragaszkodást kell kifejezni a név iránt. And you will become attached if you're always chanting. És ki fog fejlődni ez a ragaszkodás, hogyha mindig csapálunk. Even unconscious chanting frees one from sinful reactions. Még a unconsciously chanting frees your heart of all sinful reactions. Yeah. Tehát hogyha tudattalanul vagy figyelmetlenül csapázunk, az is megszabadít minket a bűnös visszahatástól. Offenseless chanting frees you from material desires. A sértés nélküli csapázás pedig az anyagi vágyaktól megint. And pure chanting gives you prema. És a tiszta csapázás pedig prémát ad. There's 3 stages, right? There's the offensive, there's the clearing, and the pure chanting. Sértő, a tisztuló és a tiszta. So, offensive chanting still it frees you from sinful reactions. A sértéssel elkövetett gyapázás pedig mindig megment minket a bűnös visszahatásoktól. Offenseless, clearing stage that uproots material desires and gives you liberation. A tisztuló stádiumban végzett gyapázás anyagi felszabadulást ad és az anyagi vágyaktól ment meg. Pure chanting gives you prema. És a tiszta gyapázás pedig prémát ad. I give in to feeling your separation, tears and hands, my eyes, my tongues and brain. I'm feeling all big from the word and righteousness.
mert távolítottan a könnyek hullanak le az arcomon, és úgy érzem, hogy 1 év 12. So who, having heard the glories of the holy name, not embraces the holy name as their constant companion? Ki az, aki, hogyha már hallotta a szemnevet, nem öleli magához, mint állandó társát? If I introduce you to a person, I said, by associating with this person, you know what's going to happen? If I introduce you to one person? Hogyha bemutatlak téged valakinek, és azt mondom, hogy meg is... Just always keep this person's association. Azt mondom neked, hogy mindig legyél ennek az embernek a társaságában. You know what's going to happen? Tudod, mi fog történni? What? All the sinful reactions in your heart that you've accumulated for many millions of lifetimes, which cause you to experience so much suffering this way, are all going to be washed away. Just by associating with that person. És azt mondom, hogy ha ezzel az emberrel társulsz, akkor minden olyan anyagi bűnös visszahatás, mint földgyűlölmet a szívedben el fog tűnni. Csak akkor, hogy ezzel az emberrel társulsz. And what's more, if you keep a constant association with that person, lust, anger, greed, all those, what Krishna describes as gates to hell, it's all going to be pulled right out of your heart. És hogyha folyton társulsz ezzel az emberrel, akkor a kéj, az irigység, a bűn, amik a fokolba vezető utak, mind ki fognak tisztulni a szívedből. And you're going to get liberated from the wheel of samsara. És felszabadulsz a samsara keresztül. Just keep that person as your constant friend. Tényleg azt mondom neked, igen, mindig tartsd ezt a személyt, hogy mindig legyen a You know what barát. else? By associating with that person, you're going to develop the symptoms of ecstatic love of God. És hogyha mindig ezzel a személyet társulsz, akkor ki fogod fejleszteni az extatikus In a very short Isten. time. Nagyon rövid idő alatt. Wow, really? Yeah, it's true. Tényleg? Igen, ez igaz. So I come back next week, Szóval jövő héten and you're walking alone. és egyedül látlak minket. Hey, I told you to stay with that person. You serve that person, you're going to get all those 3 things I talked about. Where's that person? I don't know. You're out here somewhere. I don't know. Just a short association with that person, you're going to achieve all these things. I don't know. Maybe he's over there with a cow or something. Are you crazy? I'm not crazy. You're crazy. És akkor visszajövök, és látom, hogy egyedül sétálsz, azt mondom neked, hogy hol van ez az ember, mondtam, hogy mindig legyél vele szolgáld, és akkor ezeket a jó dolgokat fogod elérni, hát hol van? Hát nem tudom, valahol itt van a környéken. Megőrültél? Nem, te őt itt vagy. Sri Nam Prabhu. Prabhu means master. The holy name is a person. Prabhu azt mondta, hogy mester, Sri Nam. I have one disciple, I called him Sri Nam. A személy az egy személy, van egy ilyen nevű What a nice name, Sri Nam Das. So Sri Nam Prabhu means that the holy name is a fully conscious entity, Ez azt jelenti, hogy a szent név egy teljesen tudatos, able to reciprocate with all your loving prayers. és képes arra, hogy viszonozzon minden szerető, viszonozzon minden szerető imádat. Ez a legdrágább barátunk. Sometimes we don't even know where our bead ring is. Néha azt se tudjuk, hogy hol van a gyapazsátunk. Can't find our bead ring. Nem találjuk. So the holy name should be our constant companion, our dearmost friend. A szemnév kell, hogy legyen a legdrágább barátunk, az állandó társ. Just like you know everything about your best friend, right? Mint ahogy mindent tudunk a legjobb barátunkról. Krishna conscious, do you have a best friend in Krishna conscious? Who's your best friend? Oh, you have many friends. Who's your best friend? All right, anyway, let us say one of your girlfriends, you know. You know so many things about that girl. Van egy legjobb barátunk, akkor egy lánynak van egy barátnője, tehát egy lány barátja, akkor minden tud róla. So we should also know the science of the holy name. És ugyanígy kell tudnunk a szent név tudományát is. There's one book, what was it called? Namamrita? Remember that book? Sri Namamrita. There's one book compiled by one devotee about all the glories of the holy name. Everything Prabhupada ever said about the holy name is in that book. Van egy ilyen könyv, az egyik baktályzott össze, a címe a Sri Namamrita, az van benne, amit Prabhupada mondott a szent névről, minden idézetet, amit összegyűjtött. So we should know all those quotes, all those references, all those shlokas, so in our mind, and then we'll better appreciate our friend, the holy name.
azokat az idézeteket, meg utalásokat, slókákat mindet kéne ismernünk, és így jobban tudnánk értékelni a Szent nevet. Because it's a fact, like keeping in constant association with the holy name. I always chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. We'll experience these things. Mert tényleg, hogyha állandóan társulunk a Szent névvel, akkor meg tudjuk tapasztalni ezeket a dolgokat. What did we say in class this morning about becoming attached to one of the 5 essential items of devotional service? Mit mondtunk ma reggel leckén arról, hogy ragaszkodni kezdünk az odaadó szolgálat 5 eleme közül az egyikhez? Chanting, Bhagavatam class, worshiping the Guru, associating with Vaishnavas, living in the holy place. A gyapázás, a lecke, a múrti imádata, a Vaishnavák szolgálata és a szent helyen való élet. Just a slight attachment. So, I think all of those things are here, right? Azt hiszem, mind az 5 dolog itt van, mind az adásban, ugye? Hare Krishna mantra, Bhagavatam class, duties, holy place, and the building. So you have 5 good chances. Mind az 5 dolog itt van, 5 jó esélyünk van. Not just 1 chance, 2 chances, 3 chances. 5 chances. Nem csak 1, vagy 2, vagy 3, 5 esélyünk van. To become attached. Hogy ragaszkodni kezdünk. How do you become attached to someone? By association. If you don't have association, how do you ever become attached? Hogyan kezdünk ragaszkodni valakihez, csak akkor, hogyha társulunk vele, anélkül nem lehet. Do you love someone when you first meet them? Szeretünk valakit, akivel csak először találkozunk? Maybe some initial attraction. So you love someone after associating with that person for a long time, serving that person. That's when love develops. Lehet, hogy van egy kis kezdeti ragaszkodás, de az igazi szeretet akkor fejlődik ki, hogyha sok éven keresztül társulunk azzal a személyel, szolgáljuk. So we want to love Krishna. Szeretnénk adni Krisnát. It is very far away. De nagyon messze van. Shukmanishan said he's very near, but very far away as well. És abban is azt mondja, hogy nagyon közel van, de nagyon távol is. So he's far, but how is he near? Messze van, de hogy van közel? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ram, Ram. If we associate and serve the holy name, then the love will develop. Ha társulunk a Szent névvel és szolgáljuk, akkor ki fog fejlődni az iránta érzett szeretetünk. How do you serve the holy name? Hogyan szolgáljuk a Szent nevet? Go out and tell other people about the glories of the holy name. Kimegyünk és a többi embernek is elmondjuk a Szent név dicsőségét, mesélünk róla. That's how you serve the holy name. You go out and tell other people who don't know about it. You tell them, oh, this is what we get about. Úgy szolgáljuk a Szent nevet, hogy elmegyünk és megmondjuk a többi embernek, hogy ez a jugadalma. You know what Sukadeva Goswami said? Tudjátok, hogy van Sukadeva Goswami? No, what did Sukadeva Goswami say? Nem, mit mondta Sukadeva? Darshana Bhe Rajan Asti Kamahadeva Kirtanadi Krishna. This is a very vicious age. A Kali Yuga egy nagyon gonosz kor. There's one good thing. De egy jó dolog van. Kirtanad Eva Krishnasya Mukti Samho Paramajat. You can get mukti and achieve the Param Gati, the highest destination by this chanting of Krishna's name. Elérhetjük a muktit és a paramgatit, ezt a legmagasabb cél, hogyha hívjuk Krishna nevét. Not Kirtanad Eva Brahmacha, Kirtanad Eva Indra. No, Kirtanad Eva Krishna's. Chant the name of Krishna and you get this result. Nem Indra vagy Brahma nevét említélve, hanem Krishna nevét, és akkor kapjuk meg a végeredményt. Even other names of God are not as potent as this name. Még Istennek a többi neve sem annyira potáns, mint ez a név. I mean, it's said to be frank. Other names of God denote, indicate various opulences of God. Some of those names are names of God as is known like in Vaikuntha, Narayan. The best amongst men, Narayan. Chant Om Narayanaya Namaha, Om Narayanaya Namaha, Om Narayanaya. Will you go? You go to Vaikuntha?
with your forearms, and you have the same opulence of the Lord, live in the same planet as the Lord, but you'll always be like this in front of Krishna. Oh, Bhagavan, Krishna. All in reverence, you won't experience the sweet intimacy of loving, intimate exchanges with Krishna. Krishnának nagyon sok neve van, de hogyha őszintén akarunk lenni, akkor megmondjuk, hogy a Krishna név a legpotensebb, sok más név van, mint például Náráján. De hogyha ezt a nevet vizsgáljuk, akkor valljuk mintára megyünk, ezt még karunk, és akkor mindig ilyen tiszteletteljesen állunk Krishna előtt, és nem tudjuk megtapasztalni ezt a bensőséges kapcsolatot. Like Allah, Alhamdulillah. Prabhupada said there's a planet for Muslims. He actually says it in a letter to one of my godbrothers. He said, the Muslims go to the planet where Muhammad lives. Very nice, right, ladies? Two little eye holes here. Prabhupada írja egy levélben, egy tanítmánynak itt levelében, hogy van egy olyan bolygó, ahol a muzulmánok élnek, oda mennek a muzulmánok, ahol Mohamed lakik, és majd a hölgyek költ meg így járkálnak. So they're bona fide names, but they take you to a certain part of Krishna's spiritual sky. A hiteles név az Krishna elvisz a lelki világ egyik részében, ahol Krishna van. But this name, Krishna, where does this take you? De ez a név, ez a Krishna, ez hova visz minket? Mindenhol. That's Krishna's most intimate name. That's God's most intimate name. Ez Isten legbensőségesebb neve, Krishna. It's Krishna's most intimate friends, most intimate relatives, most intimate lovers. This is their special name. Ott vannak Krishnának a legbensőségesebb barátai, a legbensőségesebb szerelmei. Ez a név Krishna, ez viszi oda minket. It's like I have several names. Nekem is van több neve. When I took sannyas, actually, my sannyas guru said, your name is Indradumna Swami Maharaj. De amikor sannyást vettem, akkor a sannyás guru azt mondta, hogy a neved Indradumna Swami Maharaj. Actually, generally when a grihastha takes sannyas, his name is changed to Goswami. Általában, amikor egy grihastha vesz sannyást, akkor Goswami lesz a neve. Prabhupada took sannyas also as Bhakti Swami Maharaj. That was his name. So when I took sannyas in 79, I got to them that your name is Indradumna Swami Maharaj. De amikor Prabhupada is sannyást vett, akkor ő is Swami nevet kapott, ez a hivatalos neve, és én is, amikor 79-ben sannyást vettem, akkor Indradumna Swami. After the sannyas ceremony, oh, Indradumna Swami Maharaj, Swami Maharaj. Ceremónia után. Very dangerous. nagyon veszélyes, ott mindenki Swami Maharaj. But then when I got back to France, all my friends were, it was Swami. When I walked in the temple room, de amikor visszamentek Franciaországba, ahol a barátaim voltak, mindenki csak azt mondta nekem, hogy Swami. When I took sannyas, my son was only 3.5 years old. Not very good standard these days, but Goswami was only 3.5. Amikor sannyást vettem, a kisfiam Góros, aki csak 3,5 éves volt. Right? His mother was only 29 years old. Anyukája csak 29 éves. I was only 29 years old. I was just a baby. Én is csak 29 éves voltam, kisbaba volt. 29 éves koromban vettem. And so I walked in the temple room, and my son was there in the temple room. Bementem a templomba. They were saying, you can't call him Pita anymore. You call him Maharaj. Bementem a templomba, volt a fiam is, és mondták meg, hogy most már nem hiszhatod, hogy Pita, most már Maharaj. Right? You understand? Yes. Don't call him Pita. Call him Indradumna Swami Maharaj. Akshita Madhava Suja Waha. Poor boy, he could hardly speak. Mondták neki, hogy most már azt kell mondani apukának, hogy Indradumna Swami Maharaj. Segint is tudtam mondani 3,5 évesen. He used to call me Pita. Vagy Pitának szokott hívni. So when I walked in the temple room, he got all confused, and he screamed out,
Pizza Maharaj! So the name stuck, and everybody in France called me Pizza Maharaj. It's supposed to be Indradumna Swami Maharaj. It became Pizza Maharaj. But then as my son grew up, then it just became Pete. Hey Pete! Come here, I want to tell you something. Pete, when are we going to go here? Pete, where are you? So whenever I call him on the phone, we talk on the phone now. He's a big businessman in America now. And I say, he says, hey Pete, what do you need? Some money? Some luxury? Yeah, you know, the tour's over. I'm having money. That's all right, I'll send you a check for $1,000. Have a good time in Vrindavan. Thanks, son. Oh, you're welcome, Pete. Utána ebből már a Pita maradt, csak azért később, hogy Pete, és mindig úgy hív, amikor beszélünk néha telefonon, én most nagy üzletember Amerikában, és amikor beszélünk telefonon, kérdezik, mindig így hívja, hogy Pete, és hogy kérsz egy kis pénzt, Pete, és küldök meg egy $1000 csekket. Köszönöm, fiam, nincs pénz, Pete. Pete. But so that's an intimate name for, between the father and son, that's an intimate name. Ugye az apa és a fiú között az egy bensős név. So they don't call God Narayan and Vasudev, Allah, Vrindavan. What is the intimate name? Krishna. Gólok Vrindavanon nem hívják. Do you think you're a big man, Krishna? We're going to wrestle now. I'll show you this big man. You beat up Krishna. You win the wrestling match. A gólok Vrindavonban Istent nem Allahnak vagy Nárajannak hívják, hanem Krisnának, ez az ő bensőséges neve. Ha most megnézzük Krisna, hiába nagy ember, gyere bújtózni, nem is akarunk kívül nagy ember. So we're very fortunate that we've been blessed with these names to chant. We've been blessed to chant these names of Krishna. We could have received initiation into other mantras, many of which are different names of God, like Radha Muni was chanting Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate. We chant that at Bhagavatam class. Where did it come from? Radha Muni gave that mantra to Guru Maharaj. Guru Maharaj said that Om Namo Bhagavate Vasudevaya. When Guru became perfected, he got control over a Vaikuntha planet. And that Vaikuntha planet exists in the material world as the pole star. So that's what you get. Om Namo Bhagavate. Wow, I'm on the North Star, the pole star. I didn't want to go. I want to go further than this. Nagyon szerencsések vagyunk, hogy ezt a mantrát kaptuk, hogy nem valamelyik másikat, mert sok más szemszabálya is van. Mint például Narada Muni ezt az Om Namo Bhagavate Vasudevayát énekelte, és ezt adta Dhruva Maharajnak is, aki így fölkerült a milyen csillag az? Sarkcsillagra, és ugye mi is oda, tehát és onnan mi tovább szeretnénk menni Goloka Vrindavanba, de nem szeretnénk megállni a sarkcsillagra. So where do you want to go? Hova akartok menni? You can't stay here forever. Nem maradhatok itt örökké. For a very short time you have to go somewhere else. Nagyon rövid időn belül valahol máshova kell menni. That's why sannyasis, they train themselves for leaving this world by never staying in one place more than 3 days. A szannyászok is azzal képzik magukat arra, hogy el kell hagyni ezt a világot, hogy egy helyen több 3 napnál hosszabb ideig nem maradnak. No permanent residence, 72 hours, off you go. Nincs állandó lakhelyük. Get used to changing. Hozzászoknak a folytonos változást. So death is not a very bewildering experience. Dhira tata nimuyanti. One is dhira, one is sober at the moment of death. It's just another change. You're used to changing. És nem zavarodnak meg a haláltól, mert a halál csak egy változás. So you have to change your dress in a few hours. Néhány órán belül át kell öltözni, ruhát kell cserélni. You may think of 50 years, but life goes by very fast. Lehet, hogy 50 éves, de az élet nagyon hamar eltelik. I can remember the day I took sannyas like it was yesterday. Úgy emlékszem arra napra, amikor szannyász vettem, amikor tegnap lett volna. That was over 20 years ago. Több mint 20 éve volt már. Life goes by so fast.
Olyan gyorsan múlik az élet, then you have to change your dress. és ruhát kell váltani. Like Shakespeare said, we're all actors on the stage of life. Mint ahogy Shakespeare mondta, hogy mindannyian színészek vagyunk az élet színpadán. When the act is over, you have to play another role. És amikor vége van az előadásnak, akkor egy másik szerepet kell eljátszani. So where do you want to go? Hova akarsz menni? You want to come back to Budapest? Vissza Budapestre. To Eger? Who wants to come back to Eger? Ki akar visszajönni Egerbe? Do you want to come back? Like we're speaking about Schwarzenegger, you want to come back there? No. Not very convincing to try. No. No, yes. I mean, yes, no. I mean, no. Nem egy meggyőző válasz. Where do you want to go? If you ask a little girl for a boy, where do you want to go? I want to go with Krishna. Right, okay. You sure? Yep. Úgy megkérdeztem egy kis gurukulás, hogy hova akarsz menni, azt mondta, hogy Krisnával akarok menni. Biztos, hogy benne? Igen. Nagyon hatalmas. So we all know the right answer, right? Where do you want to go? I want to go to Krishna Loka. Right. Mindannyian tudjuk a megfelelő választ, én Krishna Lokára akarok menni. If you really want to go to Krishna Loka, then you'll be chanting like a madman. De hogyha tényleg Krishna Lokára akarsz menni, akkor őrült módjára dzsapázolni vannak. You'll be chanting every round like it's your last round. Minden körödet úgy dzsapázoltam, mint az utolsó köröd lenne. The man was on death row. We're going to put him in an electric chair. He's got 5 minutes to give him his last meal. Dal, rice, chapati, rasmalai. And how is he eating it? He's just like just relishing that meal. They give him his last cigarette. Like, you know. Tudjuk valamelyik az embernek a példája, aki rajta van a kivégzési úszán, és beleültetik az villamosszékbe, és adnak neki enni, rált is, meg csapatit, és akkor nagyon befalja, tehát nagyon akarja még élvezni az utolsó edégét, aztán elszívja az utolsó cigarettát, hogy élvezni. The Prabhupada gives the example in Krishna book. He says, what he was referring to, but he said, as a dying man looks at a picture of the Supreme Personality of God, that intensity we should practice devotion. Just like a man who's dying, he's looking so intently at a picture of God and Krishna. Prabhupád adja a Krisna könyvben ezt a példát, hogy ahogy a haldokló ember néz Krishna képére, úgy kéne nekünk is. I remember Braja Lila. Emlékszem Braja Lilára. Young girl, barely 19 years of age, dying of leukemia. Alig volt 19 éves fiatal lány, és meghalt leukemia. But she had been preparing herself for at least a year, seriously. De legalább egy évvel a halála előtt már elkezdett komolyan készülni. So at one point, just before she passed away, a few minutes before she passed away, she couldn't speak. Her throat was blocked, mucus, and she couldn't hardly breathe. She couldn't speak. Néhány perccel ezelőtt, hogy eltávozott a torka, teljesen tele volt nyálkával, és nem tudott beszélni, nem tudott levegőt venni. So I remember she's laying there, and she looked at me with this, just turned her head over and looked at this, such an intensity, preached to me. She didn't say it, but it was obvious. Preach to me, say, help me leave my body. És akkor odafordított a fejét, felém a fejét, és így láttam a szemeiben ezt az intenzitást, hogy szinte így mondta a szemeivel, hogy végig kell nekem segítsen, nem mondta ki, hogy láttam a szemeiben. So I began preaching. Elkezdtem neki prédikálni. Don't be afraid, this is the last moment. Don't hang on, you're going to go, but you're going to go to Krishna, so let go of any attachments you have. Mondtam neki, hogy ne félj, ezek az utolsó perceid, ne ragaszkodj már itt semmiért, csak menj Krishnához. And then I began chanting in her ear, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. And she just closed her eyes, she was fully absorbed. És akkor a fülébe csapáztam, és becsukta a szemét, és teljesen elmerült benne. And then her god sister Gandharva she was in the other ear chanting, Radhe, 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 Radhe.
Isten testvére Gandalina Gurutári pedig a másik fülébe kiabálta, hogy látni. And then one last breath, she Akkor egy utolsó lélegzetvétel és átment. Képzeljétek el, hogy milyen szerencsés But volt. her fortune was not due to accident. De a szerencséje nem volt véletlen. It was her sincere desire, so therefore Krishna made the arrangement that her spiritual master was there, her best friend was there, and they were chanting as best they could into her heart the holy names. Őszinte vágya miatt történt úgy, hogy ott volt a lelki tanítómester és a legjobb barátja, és gyapáztak neki, és így tudott eltávozni. How did she have that taste? És hogyan volt neki ez az íz? Not by chance. Nem véletlenül. She'd been cultivating it very, very carefully for several years. Több éven keresztül nagyon-nagyon óvatosan művelte. I used to watch Rajulila when she'd chant Hare Krishna, or she'd worship her Govardhan Shila, or she'd cook, or she'd go on parikrama. It was like the last day of her life. She knew she was going to die, so she was doing it with such intensity. Therefore, at the moment of death, she was so ready. Elnéztem még a Rajulilát, ahogy gyapázott, vagy ahogy a múltjait imádta, vagy parikramra meg főzött. Nagyon látszott rajta, hogy úgy csinálna, mint ezen az utolsó napja. So her situation was a little like Maharaj Parikshit. Az ő helyzete olyan volt, egy kicsit, mint Parikshit Maharaj. Maharaj Parikshit, he knew he had 7 days. Therefore, each of those 7 days he lived to the best of his Krishna conscious ability. Maharaj Parikshit tudta, hogy már csak 7 napja van hátra, és mind a 7 napot úgy élte le, legjobb Krishna tudatában élte le. Maharaj Parikshit that was his good fortune. He knew when he was going to die. Prabhupád azt mondja, hogy ez volt Parikshit Maharajnak a nagy szerencsé, és tudta, hogy meg fog halni. But we don't know and we speculate. De mi nem tudjuk is spekulálni. So Rajulila, she knew. She was like Maharaj Parikshit, so every day was like her last day. So there, she cultivated her Bhakti Lata Beach, cultivated that devotional fruit very, very, very seriously. Rajulila, ő is tudta, hogy meg fog halni, olyan volt, mint ilyen értelemben, mint Parikshit Maharaj, de ezt a Bhakti Lata Beach nagyon gondosan ápolta. She was the disciple and I was the guru, but then Krishna reversed the roles. Teach me humility. Ő volt a tanítvány, és én pedig a guru, de Krishna megfordította a szerepeket, hogy én alázatot tanítson nekem. She became the guru and I became the disciple. Ő lett a guru, és én lettem a tanítvány. So I'm indebted to Bhajana. I learned so many things from her. Úgy érzem, hogy adós vagyok Rajalilának, olyan sok mindent tanultam tőle. She was one of the main reasons that I became captivated by Vrindavan. Before that I was just busy preaching and I didn't really see the importance of cultivating the inner mood of pure devotional service. Leginkább miatta lett az, hogy ráéreztem Vrindában hangulatára. Előtte csak így prédikáltam, de most már érzem, hogy mi ez a hangulat, amit fel kell venni, ez az intenzív hangulat. As I witnessing her sincerity in Krishna consciousness, I got a taste. De ahogy tanulja voltam az ő Krishna tudatának, én is ízt kaptam erre. What it really means to be a good disciple. Hogy mit jelent igazából az, hogy valaki jó tanítvány. I learned from her how to be a proper disciple of my spiritual master, Srila Prabhupada. Said that sometimes the guru sees his disciples as his gurus because they teach him how to be a good follower himself. És azt mondja, hogy néha a guru lesz a tanítványának a tanítványa, mert látja, hogy hogyan kell jó tanítványnak lenni. Actually, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, his disciples would offer him obeisances. He would always fold his hands and say, Krishna Mata Spita. He'd say, may you be blessed. He would always return their obeisances with his blessings. Some of his disciples would not offer him obeisances so he could see. They would go hide behind the wall or behind the chair, so he wouldn't have to, offer them some recognition for their obeisances. És amikor leborultak előtte, tanítványai felajánlották az ódolatukat,
akkor Bhaktisiddhanta Saraswati mindig összekulcsolta a kezeit, és összetette a kezeit, és megáldogta őket viszonzásképpen. És néha voltak olyan tanítványai, akik elbújtak, és ügyelődtek fel a hódulatokat, hogy ne kelljen visszakapni. Jót mondtam? So we never know who we're sitting next to. Sose tudjuk, hogy ki mellett ülünk. This devotional service, Goswami describes the devotional service as one can only seriously take up devotional service if he or she has practiced it in the previous lifetime. Mondják, hogy az odaadó szolgálatot csak akkor lehet komolyan elkezdeni, hogyha már gyakoroltuk egy előző életben. So we may not know, even someone who's our disciple, but in the previous life we may have been a very advanced soul. In this lifetime, chanted the Vaishnava Guru, and by accepting the process, it's just coming down from Krishna, became so advanced. We may even learn from them. És lehet, hogy előfordulhat az is, hogy van egy tanítványunk, akiről nem is tudjuk, hogy előző életében milyen nagy bakta volt, és most baktaságba született, és menedéket vett egy Vaishnava Gurunál, és tanulhatunk tőle is. So what do we receive from our spiritual master? What is the most precious thing we receive from him? Mi a legértékesebb dolog, amit a lelki tanítómestertől kapunk? The holy name. A szent név. Because that bhakti-lata beej is there in the heart. The seed of devotion is there. Pure love of God is always there in the heart. Mert a bhakti-lata beej, ez a mag mindig ott van a szívben, a Isten szeretetnek a csírája mindig ott van a szívben. It simply has to be watered. Csak öntözni kell. So the watering process is chanting the holy name. És az öntözés azt jelenti, hogy gyapázunk. If you do that very carefully, then very, very carefully, you protect us, tender people, then you can make a lot of advancement. Rajulita did that. She watered that creeper so carefully. És hogyha nagyon gondosan öntözzük ezt a növényt, akkor fejlődhetünk, és Rajulita is ezt tette, nagyon gondosan öntözte. When she knew she was going to die, she went to her home in Russia. Amikor tudta, hogy meg fog halni, akkor elment haza Oroszországba. She gave away all her possessions. És mindenét eladta. So she had absolutely no connection to this world. Vagy hát így elosztogatta, vagy eladta. És így abszolút megszakította minden kapcsolatot. All the photographs of her, she burned them all. Minden fotóját, ami róla készült, elégette. She just didn't want to have any connection to this world. Nem akart semmi kapcsolatot ezzel a világgal. She gave away all her clothes. She kept, I think, 2 saris. Minden ruhájától megszabadult, csak azt hiszem, csak 2 szárit. Jewelry. Ékszereit. Makeup. Smink. Felszerelésük. Semmit sem hagyott meg. Covetous, just Krishna. Just depending on Krishna. Silver, so she took it out. Nothing. She just went to Vrindavan in practically plain white sari. Még a kavacsaját is levett. 19-year-old girl. Ezüst kavacsaját, csak teljesen Krishnára bízta magát, és egy ilyen tiszta ilyen sima fehér száriban 19 éves lány elment Vrindavanba. And then, she lived in Vrindavan, she just absorbed herself in the mood of Vrindavan. Elment Vrindavanba, és csak elmerült ebben a vrindavani hangulatban. So, when death came, that young girl, she was ready. És amikor jött a halál, akkor ez a fiatal lány készen állt. When she looked at me, she said, just help me over this last hurdle of material life, just chant the Maha Mantra in my ear. And I chanted, probably the best mantras I've ever chanted. És így azt kérte, hogy segíts át engem ezen az utolsó akadályon, és akkor így zsapáztam a fülébe, és valószínűleg ezek voltak a legjobb Maha Mantras, amiket életemben kimondtam. And then when she left, you could tell the moment she left, you could tell when the soul leaves. És így meg lehetett állapítani, melyik volt az a pillanat, amikor eltávolodott, meg lehet állapítani, hogy mikor távozik el a lélek. And then, everybody in the room broke down crying, including me. I just fell on the floor and started sobbing like a baby, because it was one of the most, Krishna conscious experiences I've ever had. És akkor a szobában mindenki velem együtt elkezdett sírni, én is így lerogytam a padlóra, és sírtam, mert ez volt a Krishna tudatosabb tapasztalat, amit valaha It was like collectively all the devotees in the room had delivered
Vraja Leela to Krishna's lotus feet. Or at least we'd helped her. Abban a szobában minden bakta segítette Vraja Leelát, hogy eljussunk Krishna lótuszlábához. But she was there, she made it, but we were still here. We were still in the material world Neki for sikerült, another 40 years. neki sikerült, hogy megcsinálta, de mi még mindig itt vagyunk ebben az anyagi világban még egy 40 évig. She actually made it. Neki tényleg sikerült. She transcended this world of birth and death and went back to Godhead. And Tamal Krishna Maharaj said, isn't it amazing how Krishna often gives the right names? És felül emelkedett ezen az anyagi világon, és azt mondta Tamal Krishna Maharaj, hogy nem bámulatos, hogy Krishna mindig a megfelelő neveket adja. Vraja Leela. That was her name, Vraja Leela. So she was absorbed in Vraja Leela. So, but it didn't happen automatically. You know, it was the mercy of Krishna through his devotees and her own sincere effort. Mert Vraja Leela volt a neve, és a Vraja Leelában merült el mindig. Ez nem véletlenül történt itt, hanem a Krishna kegye volt a baktákon keresztül, és a saját őszinte vágya. As we said earlier, you know, Madhya Yasoda is trying to bind Krishna, but the rope was 2 inches short. Mint ahogy már mondtuk, amikor Yashoda mama megpróbálta megkötözni Krishnát, akkor a kötél 2 inccel rövidebb volt, mint kellett volna. Vishwanath Chakravarti Thakur said the 2 inches represent God's mercy, the desire of the living entity. És az egyik incs Krishna kegyét, a másik pedig az élőlény vágyát képviseli. So when Madhya Yasoda really desired it, out of her love for Krishna, and the Lord reciprocated with his love, then the rope was long enough to bind Krishna. She captured Krishna. És amikor Yashoda mama tényleg nagyon komolyan vágyott arra, hogy megkötözze Krishnát, és Krishna szeretettel viszonozta ezt, akkor így összedott a kötni. Krishna did his part. Krishna megtette az ő részét. He placed her in Vrindavan. Oda tette Vrindavanba. He sent her guru. Elküldte neki a guruját. He sent so many devotees the last hour. Annyi baktát elküldött az utolsó órájában. He let her remain conscious. Megengedte, hogy tudatánál maradjon. He placed her Govardhan Shila this far in front of her eyes. És ilyen közel oda tette Govardhan Shilát a szemei elé. But why? Because she played her part. De miért? Azért, mert Vraja Leela is megtette a saját részét. She'd been chanting in Vrindavan so seriously for 1 year. Every day she was just sitting down and calling out to Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Egy éven keresztül Vraja Leela minden nap leült a templomban, és nagyon, nagyon figyelmesen gyapázott. So we should learn from Vraja Leela. Tanulnunk kéne Vraja Leelától. Wonderful example. Therefore, because she was so successful in Krishna consciousness, therefore we should honor her own efforts, and every year on her disappearance day, all the disciples should have a little festival and remember her and cook a feast and distribute it to the other devotees. Nagyon kell őt becsülnünk, és az eltávozása évfordulóján minden évben meg kell róla tanítani, meg kell róla emlékeznie, főzni egy kis víztet és szétosztani a baktáknak. Because we should pray that, well, we hope that we can be that Krishna conscious, but we can't just hope, we have to cultivate. Mert remélnünk kell, hogy mi is ilyen Krishna tudatosak lehetünk, de nem csak remélni kell, hanem tenni is kell érte valamit. The problem is we don't have faith. Oh, we name, that's the problem. A probléma az, hogy nincs hitünk a Szent Hétben. Nincs hitünk. So then, therefore, we don't chant. Ezért nem gyapaszunk. And if we don't have faith, we associate with those who have faith in the holy name. We catch that good disease of Krishna consciousness and their association, and we begin to chant a little better. De ha nincs hitünk, akkor olyan emberekkel társulunk, akiknek van hitük, és akkor elkapjuk ezt, mint egy betegséget, jó értelemben véve, és mi is elkezdünk gyapázni. If you want to take birth again on the earth, then don't chant. Hogyha megint a Földön akartok megszületni, akkor ne gyapázzatok. If you want to go to Srilagurudeva, then don't chant. Just be a good person. Ha Srilagurudeva akartok menni, akkor ne gyapázzatok, csak legyetek jó emberek. But if you want to be like Vraja Leela and leave this world in such auspicious circumstances, then chant.
De hogyha olyanok akartak lenni, mint Rajalila, és ilyen kedvező körülmények között akarjátok elhagyni ezt a világot, akkor gyapázzatok. Chant every day, like Rajalila, knowing that your situation is really not much different than hers. És hogyha olyanok akartak lenni, mint ő, akkor minden nap ugyanúgy gyapázzatok, mint ő, mert a ti helyzetetek nem különbözik nagyban az övétől. What's the difference between her situation and yours? Mi a különbség a ti helyzetetek? Ő helyzetek között nincs különbség. You also. Nektek is meg kell hallgatni. Before you die, make sure that you have some attraction from God. Mielőtt meghaltok, biztosítsátok be, hogy van valami vonzódások a Vrindában iránt. For Darshana, for the cows, the surrounding cows. Darshana és a Srilagurudeva Your spiritual master, iránt, lelki the holy name. Szentnév iránt. Make sure you have some affection for this. Everything else is coming forward. El kell azt érni, hogy legyen ragaszkodásunk ezek felé, a dolgok The felé. only thing Minden that's más important is nem that you fontos. have cultivated a little love for all these transcendental personalities within our short duration of life. Az egyetlen fontos dolog az, hogy egy kicsi szeretetet fejlesztünk ki ezek ilyen személyek iránt rövid életünk folyamán. It's not easy with these Kali Yuga bodies, Kali Yuga minds. It's not easy. Nem könnyű ilyen Kali Yuga testekkel és elmékkel. But the holy name is Krishna is more powerful than the mind. De a Szentnév Krisna is erősebb, mint az elmék. You surrender to him in the form of his name. És ha meghódoltak neki a neve formájában, akkor segíteni fog. I always remember that story that I always tell about chanting Hare Krishna. Mindig eszembe jut a történet, amit a Hare Krishna énekléshez szoktatok szoktam elmondani. The boy in Boston, he asked the question, what does it mean, Hare Krishna, Hare Krishna? I said, it means my friend, oh my friend. Bostonban egy fiú megkérdezte Letkén, hogy mit jelent mindig ez a Hare Krishna, Hare Krishna. Prabhupád azt válaszolt, hogy azt jelenti, hogy barátom, barátom, barátom. Oh, I have to chant my rounds now. Oh. Jó, most le kell gyapáznom a körül. No. What you have to do is say, call out to your friend. My friend. Oh, my friend. Oh, my friend. That's what you can do that. Nem, csak ugye a barátunkhoz kell kiáltani, ó, barátom, barátom. You can talk to Krishna. Beszélhetünk Krisnához. It's very personal. Chanting is a very personal thing. A gyapázat nagyon Very személyes dolog, intimate thing. nagyon belsőséges. For those 2 hours, on the authorization of your spiritual master, you're there with Krishna. Azon a 2 óra alatt, amit gyapázol a lelki tanítómesterek felhatalmazásával, ott vagy Krisnával. My dear friend, son of Maharaj Nanda, I'm your eternal servant. Somehow I've fallen to the section of the world. Won't you pick me up and take me home? Hold me here. Take me home, Krishna. I want to go home with you. Take me with the cows. I want to go back to the cows. That's what you're doing when you're chanting. You're not pulling beads down. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ding, ding, ring the bell. Kedves Krisna-völgy Maharaj fia, valahogy beleestem ebbe az anyagi létbe, de kérlek tűz kiengedni, mert vissza akarok veled menni Vrindávamba, a tehenek menetig. Amikor gyapázunk, akkor nem csak lehúzzuk a gyöngyöket a számlálón, és hogy Chanting is the easiest way to awaken our love for Krishna. a gyapázás a legkönnyebb módja annak, hogy felébresztünk a Krishna iránti szeretetünket. So who's looking forward to their japa tomorrow? Ki várja már, hogy gyapázzon holnap Krishna conscious Christmas. a Krishna tudatos karácsony. Santa Claus has bhakti. Told you about the importance of chanting Hare Krishna. Csillapó elmeséli, miért fontos gyapázni. Is Bhakti Vidyapura Maharaj giving class somewhere? Where is he speaking? Hol kell? At his house. Are there any questions? Kérdések vannak? So 16?
instead of what they go to the first planet, what is the more possible? I don't know. Taking it logically, they might go to where Lord Jesus is. Azt kérdezte Prabhu, hogyha a muzulmánok erre a muzulmán bolygóra mennek, akkor a keresztények hova mennek, valószínűleg oda, ahol Jézus van, nem tudom, de hát valószínűleg logika szerint. Maybe Bethlehem? Maybe first became a devotee, because I can't confirm this, but one devotee said, the Prabhupada said, that Lord Jesus Christ comes from one of the higher planets, and out of his compassion for the suffering of others on this planet, he came to speak of Még régen hallottam, amikor jöttem a Krisna-völgybe, nem tudom megerősíteni, hogy igaz-e, mert hogy az egyik bakta hallotta, aki hallotta ettől, aki Prabhupától hallotta, hogy Jézus az egyik felső bolygóról jött, azért, mert könyörületes volt ebben a világban élő lelkek iránt. Saraswati say when you wake up in the morning, you should beat your head with your mind with the broomstick 100 times. When you go to sleep at night, you should beat your mind with the shoe 1,000 times. Viszont a Saraswati azt mondja, hogy amikor reggel fölkelsz, akkor az elmédet egy söpű nyílvel kell megverni 100-szor, és amikor lefekszel, akkor még egy cipővel 1000-szor. Jó így. Now the mind is, well, what does Krishna say about the mind? It's more difficult to control than the raging wind. Krishna azt mondja az elméről, hogy nehezebb megállítani, mint a tomboló szelet. It's windy. I remember there was a big storm here one time. It was raining, it was such a wind. Emlékszem, egyszer, amikor itt voltam, nagyon-nagyon esetőzött, hogy hiszen vihar volt. So, you know, that's Krishna's analogy. He uses the wind as an analogy. Ez egy hasonlat, amit Krishna használ, a szél hasonlat. The mind is more difficult than the wind. Nehezebb az elmét vezetni, mint a szelet. Nehezebb megállítani. But then again, he gives a positive alternative. De megint ez egy pozitív He said it's possible by constant practice and detachment. Lehetséges akkor, hogyha állandó gyakorlással és elkülönéssel lehet. Control the mind by practicing. Gyakorlással. He says, he gives the example, wherever it wanders due to its flickering nature, bring it back, fix it on the self. Azt mondja, hogy bárhova is megy egy ilyen ingadozó, vagy természeten miatt mindig vissza kell hozni. If by remaining detached from material activities, the mind gradually loses interest in material. És hogyha elkülönül az anyagi dolgoktól, akkor elveszti az érdeklődését az anyagi dolgok. That means don't entertain thoughts of sense gratification. Nem fog az érzék kielégítésre gondolni. Prabhupada said, just like if you want to get rid of an unwanted guest. Prabhupada azt mondja, hogy egy nem kívánatos vendégtől meg akarsz szabadulni. What's the best way to get rid of an unwanted guest? Mi a legjobb módja ennek? They come down for breakfast and you say, sorry, there's no breakfast tonight. Amikor jön reggelizni, akkor azt mondod, hogy sajnálom, hogy nincs reggeli. Then they come for lunch and they say, I'm really hungry, and you say, sorry, there's no lunch today. Ha jön ebédelni, és már nagyon éhesek, hogy mondjuk, hát bocs, de ma nincs ebéd. And then they come for dinner. Jön vacsorázni. And you say, sorry, I'm getting out of here. Oh, sorry, bye. És hát akkor én elkülönös, hogy nem mondja a vendég. Hát ne haragudj, viszontlátásra. So when don't entertain, don't accept as a guest in your mind any,
sensual desires. And they come to your mind to say, sorry, no breakfast, no lunch, no dinner. I'm getting out of here. Oh, that's too bad. Nem szabad az elmébe beengedni semmilyen érzékkielégítésre irányuló, vagy ilyen érzéki gondolatot. Azt kell neki mondani, hogy sajnálom nincs reggeli. That's what detachment means. Ez jelenti azt, hogy elkülönülés. Detachment means maybe you have those desires, but you don't entertain those desires. Only pure devotees have no materialism. Ez az elkülönülés azt jelenti, hogy lehet, hogy vannak anyagi vágyaink, csak a tiszta baktáknak nincsenek, de nem szabad foglalkozni ezekkel a vágyakkal, nem szabad így gondolkodni. But when those desires come, we say, okay. De amikor jönnek ezek a vágyak, csak azt mondjuk, hogy nem köszönöm. I'm satisfied with it. Nekem elég a szentélés. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama. So by practicing over and over, chanting, and by detachment, by not entertaining thoughts of sense gratification, Krishna said, you conquer the mind. És hogyha gyakorlunk, mindig gyakázunk és elkülönülünk, tehát nem foglalkozunk ilyen gondolatokkal, akkor Krishna azt mondja, hogy lehetséges irányítani az elmét. See, the problem is we're lazy. A probléma az, hogy lusták vagyunk. We don't want to work hard. Nem akarunk keményen dolgozni. It's one of the symptoms of a person in Kali Yuga, is they're lazy. Ez az egyik tünete a Kali Yuga emberének, hogy lusta. So we don't really want to work in the process of Krishna consciousness. Nem akarunk igazán dolgozni ezen a Krishna-tudatos folyamaton. But if we work as hard, we applied ourselves as much to Krishna consciousness as we apply ourselves to our material activities, then we would probably be very advanced souls by now. De hogyha ugyanolyan erővel vetnénk be magunkat a lelki tevékenységekben, mint az anyagi tevékenységeinkben, akkor valószínűleg most már ilyen előre haladott lehetett lenni. You know the story of Chintamani? Ismeritek a Chintamani? Not our Chintamani. Nem a mi She's a very Chintamani. nice girl. Nagyon aranyos Krisna. But Chintamani, the prostitute, A prostituált Chintamani története. you know, Vivamangal Thakur was coming to see her regularly. Vivamangal Thakur rendszeresen látogatta. So one day he came in under very dangerous, precarious conditions from all the shore. Crossing the river on a dead body, crawling over the wall on a snake. És egy nap nagyon nehéz helyzeteken kellett magát átverekednie, hogy elérjen Chintamani, az át kellett úszni a folyosón, mert a falon, a túlnál. He was all scratched and bruised and tired. He came before Chintamani. Tele volt ilyen morzsolásokkal, meg szúrásokkal, nagyon fáradt volt, és akkor Chintamani elé került. So Chintamani, she said to Vivamangal Thakur, you know, if you were serious about Krishna consciousness, as you are about enjoying me, you know, I think you would develop love of God in a very short time. És azt mondta neki Chintamani, hogy Vivamangal Thakur, hogyha ugyanilyen energiával próbálnád a Krishna tudatot űzni, ahogy engem, vagy ahogy az én társaságomat próbálod élvezni, akkor nagyon hamar Krishna tudatos lennél. So Vivamangal Thakur went. So later when he wrote his Krishna Karnamrita, very beautiful description of Krishna's pastimes, very deep work, Krishna Karnamrita. Then he dedicated it to his initiating spiritual master Somagiri and to Chintamani, because she acted as a Shikshra guru. Nagyon mély benyomást tett Vivamangal Thakura, és amikor megírta a Krishna Karnamritát, akkor van egy ajánlás az elején, ajánlja az avató lelki tanítomasztének, Somagirinek, és az instrukciós lelki tanítomasztének Chintamaninek. On her inspiration, he went to Vrindavan. És az ő lelkesítésére, vagy az ő inspirációjára, ment He lived there 800 years. 800 évig élt. He was cured of it. Krishna used to come and bring him milk because he became blind by his own choice. És Krishna néha eljött és tejet hozott neki, mert saját választása He alapján was so determined, he took out his own eyes so he wouldn't have to see the attractive things in this world.
annyira eltökélt, hogy megvakította saját magát, hogy meg kelljen látni ennek a világnak a vonzó dolgait. So the idea is that you can't be lazy in Krishna consciousness. If we should try as hard for Krishna as we try for the prostitute of materialistic existence, which steals our good money and leaves us with nothing. A lényeg az, hogy nem szabad lustának lennünk, és ugyanolyan energiával kell dolgozunk a Krishna tudaton, mint ahogy az anyagi élet dolgait űzzük. És ez olyan, mint egy prostituált az anyagi élet, és elveszi a pénzünket, és semmi jó dolgot nem hagy maga után. We have to work, we have to apply. That's what, by practice and detachment, this is what Krishna means by practice. Ezt érti Krishna a gyakorlat alatt. Like an Olympic athlete, training for the Olympics. That kind of practice. De hogy egy olimpiai bajnok edz az olimpiára, úgy kell neki like these fat people jogging around Budapest in their tennis shoes, envisioning themselves with big muscles and thin waist, and everybody you on the center of the not those kind of wannabe joggers, big fat ladies. They get home, they take out a big cream pie, 5 gallons of ice cream. Not that kind of practice, not that kind of training. Nem úgy kell gyakorolnunk ahhoz, ahogy ezek a kövér nők, akik így kocognak Budapesten, akik miután csak szeretnék, hogy ilyen nagy futók legyenek, és mindenki őket imádja, aztán hazamennek, és benyomják egy ilyen habos sütiket, megeszik egy habos sütiket, meg a nagy adagfajtaltokat. But like an Olympic athlete, how do they train? Az olimpiai atléták hogyan képzik? It looks so easy when they, come to the race. In Sydney, I think it is this year. They just get out there and they run, or they swim, or they pole vault. It looks like, it's really easy. Amikor az olimpián előadják, amikor az olimpián vesznek részt, akkor nagyon könnyűnek látszik az, amit csinálnak. But behind that almost effortless feat is many hours, many days, many months, many years of very, very intensive training. De mögött a nagyon, látszólag nagyon könnyen elért eredmény mögött nagyon kemény gyakorlással napokig, hetekig, évekig gyakorolnak. There's some devotees, you see them, it seems like Krishna consciousness is effortless, it's so easy for them, it's fun, they're enjoying the process, and you wonder, how is it possible? But behind that devotee, many hours, many weeks, many months, many years, many lifetimes, very intense effort in the Krishna service. Néha látok olyan baktákat, akikről azt gondoljuk, hogy milyen könnyen mennek a Krisnától, olyan vidámak mindig, és olyan lazán veszik az akadályokat, akkor tudhatjuk, hogy mögöttük is nagyon hosszú gyakorlással heteket, éveket, életeket gyakoroltak meg. So practice doesn't mean, casual chanting, casual taking of prasadam, casual devotional service. It has to be very intense. A gyakorlat nem azt jelenti, hogy csak így lazán, komótosan gyapázunk, vagy olvasunk, vagy végezzük a szolgálatot, mert nagyon intenzívnek kell lenni. You have to practice austerities. You can't be adverse to austerity. You can't be against austerity. Kell végeznünk lemondásokat, nem szabad a lemondások ellen lenni. Of course, practicing austerities is no problem. It's here at New Rajadam. There's plenty of austerities here. Itt nem probléma, úgy Rajadamban a lemondás, mert elég sok van belőle. Does it still get cold in the winter here? Mindig hideg van tőle. You have to be austere, you have to be disciplined, study the Shastra, the champion, the honor of the Shastra. Nagyon fegyelmezetnek kell ülni, gyapázni kell, olvasni, megtisztelni a prasadamot. To meditate Krishna. Krishna kell meditálni. Remember your spiritual master, the words of your spiritual master, the spiritual master's instructions, for example.
említezni kell a lelki tanítómesterre, a szavaira, az instrukcióira és példájára. You have to preach. Prédikálni kell. Preach Krishna. Prédikálni Krisztus. No problem here, Krishna. Itt ez nem probléma, hogy jönnek az emberek. You enjoy just walking up to somebody. You guys down. You run yourself, you have any questions? Yes, why did you put that paint on this building? You have to sit down and I'll tell you the answer. I have to look in Bhagavad Gita chapter 4. Hogyha jön valaki, aki szépen körbevezetjük, és föltesz kérdéseket, például azt, hogy mi az a festék a homlokukon, akkor megmondom, hogy nagyon jó kérdés, hogy iránt ügyelőben lenni, de megadom a választ, megkeresem a Bhagavad Gitában, 4. fejezet. What does Lord Chaitanya say about Sankirtan? Azt az észt, amire mindig vágytunk. Sankirtan movement means what? It means sharing. A Sankirtan mozgalom azt jelenti, hogy megosztunk dolgokat. So when people come here, it's not just the duty of the guest master to approach them and give them entertainment. Ha jönnek ide a vendégek, akkor nem csak ilyen vendégfogadóként kell funkcionálni, nem csak szórakoztatni. I'm sure there's a group of devotees who receive the guests. Van. Is there some instruction that nobody else can talk to them? No? Wow. It's not only their job to guide them. So other devotees can talk to them? Devotees fighting over, getting one person to speak. Let me go, no, let me go, no, I gotta go. You like that? Vitatkoznak egy hívügyek körül a vendégek? I saw some people today, one man was in shorts and a lady, were they like parents of some devotee? Volt itt egy... Huh? Yes. I don't think I saw anyone speaking to them. If I looked right, I would have jumped on top of them. Hey! Finally somebody to speak to! Hare Krishna! Are you hungry? No. Well, anyway, sit down and eat. Volt itt az a házas pár is, hogyha senki nem foglalkozott velük, hogyha én itt tettem volna, mindjárt rájuk ugrottam volna, és éhesek? Nem baj, hogy legyenek ilyenek. People come here, it's just like, it's just so merciful. You sent someone I can talk to. Hogyha jön valaki, akkor úgy kell gondolkodni, hogy ott is nem ilyen kegyes, küldök valakit, akihez tudok beszélni. That's what you should do. When people come here, you should just try to do your service nicely and on time so you can be there. Then you get the Param Drishta Nivantanta, you get that higher taste of devotional service. The real taste comes from sharing. Hogyha jön valaki, akkor mindig úgy kell intézni hogy minden szolgálatunkat gyorsan be tudjuk fejezni, hogy tudjunk beszélgetni a vendégekkel, tehát így kapjuk majd így, hogyha megosztjuk másokkal a Krishna tudatot. That's what Lord Chaitanya did. Ezt csinálta az Úr Chaitanya. He was a transcendental gardener, just his fruits of love of God. Egy transzcendentális kertész volt, aki az Isten szeretett gyümölcseit termelte. Began sharing and distributing. He had so many, he said, somebody help me. I need others to come and help me distribute these. Who will come forward and help distribute these fruits of love of God? It tastes the same nectar I'm tasting. És nagyon sok ilyen gyümölcse volt, és azokat osztogatta, és azt mondta, hogy ki jön nekem segíteni, mert annyiban nekem itt ki kell osztani. És ki az, aki megosztja, vagy ugyanazt a nektárt fogja érezni, amit én. When I was temple president in Durban, temple, South Africa, it's a big temple, it's like a spaceship. Radharani, my temple of understanding, I was temple president for a lot of years. Dél-Afrikában, Durbanből voltam egy évig körülbelül templom prezident ebben a templomban. The devotees became very frustrated with my management. A bakták nagyon So whenever they tried to find me, I'd be up in the temple room preaching to the guests. Because the guests were always coming to the temple. It's a big tourist attraction, the temple. All the buses were coming, people were coming. We had it all organized. I was just sitting at this office, with my computer, and the window closed, bills, and the Mataji's problems, and I'd go upstairs, I'd just hide myself in a crowd of people, just preach. Hey, don't swing it out here. Yeah, I got this man, my mom, so I'm done with preaching.
Where's the temple president? Oh, he's up preaching in the temple room again. A baktákat nagyon frusztráltak voltak abban, hogy én vezettem a templom, hogy sosem voltam az irodában, nem foglalkoztam ugye a pénzügyi dolgokkal, meg a matacsi problémáival, hanem mindig a vendégeknek prédikáltam, mindig a tömegekben voltam és nehéz prédikáltam. És mondták, hogy hol van a templom president? Megint prédikál a templom szobában. You know, I mean, personally, you know, my greatest happiness as a devotee is when I stand on the stage at our festival program and I watch the people coming to the festival. I can't imagine anything more enjoyable than that, just seeing the people coming and getting completely absorbed for 2 or 3 hours in devotional service. Nekem személyesen az a legnagyobb élményem, vagy boldogságom a Krisna-völgyben, amikor fesztiválok alatt állok a színpadon, és látom, hogy jön be az a sok ember, és most még 2-3 órára igazán jól fogja magát érezni. We got up to kind of a slow start this spring on our festival tour. Some of the programs weren't very big, but the last town we did, 2-day festival, we had over 4,000 people come. Nagyon most idén kicsit nehezen indult a fesztivál, de most a legutolsó programon 4000 ember voltak. That was a bit of anxiety, you know, doing a lot of the tour because it wasn't clicking. We weren't getting those big crowds, and then I don't know. It was a really good town we did this last one. It was a sunny day, and there was nothing else to do. It was down by a football field just next to the town. Just thousands of people were streaming into the festival. I was thinking, wow. És először kicsit aggódtam, mert nem klappoltunk minden, de amikor volt ez az utolsó nagy fesztivál, akkor nagyon örültem, mert egy ilyen nagy futballpályán voltunk, és nagyon sok ember jött. And I was looking at the sky and I was thinking, oh my gosh, what she's sitting in the chairs. Felt like this was she not talking about it, talking about a lot of time. És akkor gondoltam, főnyiktől az égbe, és gondoltam, hogy Krisna, Prabhupád és a parampára többi tagjának biztos nagyon boldogok. Sometimes you get a little glimpse. Néha kapunk egy ilyen kis bepillantást. Vaishnavas. Sadness is to see people bereft of Krishna consciousness, and her happiness is solely to see people given the opportunity after millions of lifetimes to devotional service. Hogy bepillantást abba, hogy a Vaisnavának a boldogsága az, hogyha mások megkapják az odaadó szolgálatot, hogy belekóstolhatnak, és a szomorúsága pedig az, hogyha megfosztják őket a Krishna tudattól, hogy nincs Krishna tudatuk. We have to work very hard to get people to come to our program. We have to go out and chant, distribute invitations. You know, Krishna Kanti will tell you it's not easy. We have to go Harinam many hours a day to get people to come. But here, just wait. Nincs könnyű dolgunk, mert hirdetni kell a fesztiválokat, ki kell menni nagy harinámokat tartani, tehát meg kell érte dolgozni, de így csak bejönnek az emberek, semmit csak nem tenni. You just get the nectar delivered to you on a golden plate. Arany tálcán kapjátok a nektárt. You should think that anyone who walks up this road, drives up this road, crawls up this road, you should think this is that person, this is the most important day of their life. Hogyha valaki úgy kell gondolni azokra az emberekre, akik itt följönnek gyalog, vagy autól, vagy akár fölúsznak neki közúton, hogy ez a legfontosabb napjuk az életüknek. You should think like that. After millions and millions of lives, they're coming back to Vrindavan. Így kell erre gondolni, hogy több millió élet után visszajönnek Vrindavannak. So there. There's so many ways you can get lost in the world. And somehow you get on the right path and you can Vrindavan. How fortunate you are. Olyan ritka dolog, ez annyiféle módja van annak, hogy elveszünk ebben a nagy világban, de milyen szerencsés az, aki ide. There's so many detours. Olyan sok ilyen mellékút van. And somehow you get on this leckék Kurunandana. You get on the straight and narrow path of devotional service and you're going to Vrindavan. How supremely fortunate you are.
Illetve, hogyha valaki rákerült erre az egyenes és keskeny ösvényre, ami Vrindávonban vezet, akkor milyen szerencsés ő. So this is Vrindavan on earth. Ez a földre szállt Vrindávon. Udvrajadam, it also has the right name. Udvrajadam megfelelő nevet kapta. So, but how do you understand the Dham? De hogyan értjük meg a Dhámot? On your own? Saját magunkról. What is the real value in going to a holy place? Mi az igazi értéke annak, hogy elmegyünk egy szent helyre? The real value of going to a holy place is to associate with the holy people who live there. Az igazi érték abban rejlik, hogy azokkal a szentekkel társulunk, akik ott laknak. So you're the holy Vrajvasis? Ti vagytok a szent Vrajvasis. Is the residents of the holy land. Ti vagytok ennek a szent helynek a lakosai. Tehenekkel. I live here on Huddersfield Plaza every day. It's so nice. Itt laknék, Lovable guys. itt laknék minden nap megölelném azokat a teheneket, olyan kedvesek, olyan szeretettel nélkülök. The horse is also nice. It's a bit old. Still got a lot of fire in it. A ló is aranyos, egy kicsit öreg. De még elég. Even the cats, but only the ones that have hair on them. Not the ones that have no hair. We offer them obeisances. Not mine. Macskák is aranyosak. De csak azok, amelyek volt szűrő. Your cat, he has no hair. He looks like a big rat. Annak ilyen szőrtelen macskák. Úgy néznek ki, mint a patkán. So people are coming after millions of lifetimes. You're the Dhamvasis. You have to reveal Krishna's glories to them. You have to meet them and be kind to them and give them your association. Ha jönnek ide emberek, akkor fel kell fedni előttük Krishna dicsőségét, kedvesnek kell lenni hozzájuk, beszélni kell velük. Imagine if you went back to the spiritual world and nobody greeted you. Képzeld, hogy hazamész a lelki világban is senki nincs ott. Right? You just Shivan, Vrindavan, da-da-da-da-da. Hey, anybody home? Van itt valaki? Knock, knock, knock. Anybody around here? Krishna? Subal? Vishaka? Lolita? Radhe? You too. You gotta go back to Svargaloka. Menjünk vissza Svargaloka. The nectar of Krishna consciousness is in the association with devotees. That's the nectar. A Krishna tudat nektárja a baktákra való társulásban van, ez a nektár. Krishna consciousness is nothing without the devotees. This place would mean nothing if there were, if it weren't devotees. A Krishna tudat nem ér semmit a bakták nélkül, ez a hely sem érne semmit, hogyha nem lennének itt a bakták. So you must, when people come here, you just think, wow, that person is so fortunate. Somehow or other is on the path back to Vrindavan. You have to approach them. Thank you for coming. Really make them feel welcome. Hogyha itt bejön valaki, akkor úgy kell rá gondolnunk, hogy nagyon szerencsés, és beszélnünk kell vele, kedvesek kell lenni vele, és úgy kell éreznie, hogy itt otthon, tehát hogy szívesen látják, hogy ide hazajön. Everybody needs to be loved. Everybody wants to love. Mindenkinek szüksége van arra, hogy szeressék, és mindenki szeretni akar. That is the essence. Mindennek ez a lényege. Everybody wants to express their love. Everybody wants to be loved. Mindenki ki akarja fejezni a szeretetet, és mindenki azt akarja. There's nothing more than that. Here she comes, she wants to be loved. Azt akarja, hogy szeressék, itt jön a macskán. She's looking for somebody, probably another cat. Keres valaki, biztos egy másik macskán. Everybody wants to be loved. Mindenki ezt akarja, hogy szeressék. But that can only really be satisfied in Krishna consciousness. De ez csak a Krishna tudatban teheti igazán elégedeti az ember. So when people come here, you should show them love. Hogyha az emberek jönnek ide, akkor szeretetet kell mutatni. Run up and embrace them and kiss them. Nem feltétlenül azt jelenti, hogy oda kell rohanni, megölelni és megcsókolni őket. It just means you go up and you show them friendship. Ez azt jelenti, hogy oda megyünk és barátságosak vagyunk. Make them feel appreciated, that they're here, and take your time and your energy. And you don't have to be like big preacher, like Shiva Ram Swami.
Guru Maharaj, you know, we're not expecting you to sit down on the asana and give a big lecture to the two people. All right, repeat after me. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Tat Sat. You know, no, you just say, you know, hello. How are you? Hogyha jön valaki, akkor éreznie kell, hogy szeretjük, hogy barátsággal viselkedünk iránt, azt nem kell ilyen iszonyú prédikátornak, vagy nem kell még Sivaram Maharajnak, vagy Puri Maharajnak, nem kell leülni az ászanára, egy két embernek így leckék adni, csak így kedvesnek kell lenni. Everything is the personal touch. Minden ugye személyes Krishna's personal touch, Prabhupada's personal touch. That's what really makes us happy in Krishna. Krisnának, Prabhupádnak és a baktáknak egy személyes érintése, ettől leszünk mi boldogok. It's like we did a festival in one town in Poland. Egyszer Lengyelországban csináltunk egy fesztivált. And we were going through the streets. We'd been there 1 year before. Egy évvel azelőtt már voltunk ott, és így mentünk. And one little girl, she was with her mother in her bedroom, and you know, she heard the kirtan, and she said, "Mommy, Mommy, they're back! The Hare Krishnas are back!" She's like 9 years old. Volt egy 9 éves kislány, ott volt a szobában az anyukájával, és hallotta kintről, hogy jönnek a bakták, és kiabált, hogy anya, visszajöttek. And she came running down the stairs, you know, out onto the street, and just smiling, oh, you know, like she was one of us or something, you know, 9-year-old girl in her shorts and dirty t-shirt, you know, and a smile like, oh, my friends are back. Leszaladt, föntről kiment az utcán, és annyira örült a baktáknak, mint ő is közéjük tartoznak, és koszos pólójában, meg a rövid nadrágban. Immediately started dancing, and she knew the mantra. És elkezdett táncolni, tudtam, hogy ismertem. Getting all the other kids to come, and who's this kid? Hozta többi gyereket. Like an angel. Ki ez a gyerek? Little wings that they fly down. Egy angyal. This girl's like an angel. Olyan, mint egy angyal. She seems so comfortable, so I kind of took her to the side as we were walking back to our bus, and I said, you know, I mean, how do you know us? Or? She said, yeah. She looked at me. She said, you came last year, and you promised us you'd come back. Said, oh yeah, right. Okay, I promised. She said, you promised. Úgyhogy mentünk vissza a buszhoz, így sétáltunk vissza, akkor így oda vettem magam elé, és kicsit beszélgettünk, és kérdeztem, hogy hát így ismersz minket? És azt mondta, hogy igen, tavaly is voltatok itt, és megígértetek, hogy visszajöttek. Megígértették neked. She said, but you didn't say when you were going to come back, so every day I was waiting for you. De mivel nem mondtátok, hogy mikor jöttök vissza, minden nap vártam rátok. And I said, you didn't forget us? Mondtam, hogy nem felejtettél el minket? She said, I'll never forget. Sosem foglak titeket elfelejteni. So a 9-year-old girl, she said, basically what she's saying is she'll never forget Krishna, because maybe she's a little kid, she doesn't know anything, but she's attached to the puppet show, she's attached to the dance, she's attached to the Shraddha, Sari, Gopi gods, devotees, so I'll never forget her. Alapjában véve avval, hogy azt mondta, hogy sosem foglak elfelejteni titeket, azt mondta, hogy sosem fogom elfelejteni Krisnát, mert vonzódik a praszádomhoz, a báb játékhoz, a gópi köttékhöz, Sárihoz. So it's a personal touch. We promised her that we would come back, and she never forgot. Every day she was looking down the street. That's the festival. Ez egy ilyen személyes érintés a részünkről, azt mondta, hogy sosem fogjuk ezt elfelejteni, és mindig látni, hogy hol van a fesztivál. So here when people come, they should leave with the feeling that they want to come back. És ha emberek jönnek ide, akkor olyan érzéssel kell elmenniük innen, hogy vissza akarnak The advantage is they know where to come back. They know where to come. They want to come back. Az előnye a dolognak az, hogy tudják, hogy hova kell visszajönni. Our festival tour, the chances are, people may never see us again. És a fesztivál turnén lehet, vannak olyan emberek, és sosem tudnak. Our goal is just to spread as many apple seeds as we can throughout the lands, in our short lifetime. Just give people at least the bhakti-lata beach. Annyi magot kell elszórni rövid életünk alatt, amennyit csak lehet, hogy az embereknek odaadjuk aztán. What happens to those seeds and how they're fructified? We're only one little group. That's all on the plan at the Supreme Lord. Mi történik azokkal a magokkal, hogy gyümölcsöt hoznak, majd az
az legfelsőbb úrtól függ. Here you have the advantage. You have, Vrindavan, you have any eternal festivals there. De itt megvan az az előny, hogy ez egy örök Vrindában, hogy ez Vrindában és egy örök fesztiválon. Viszont az ünnepelje. Oh, doesn't have to. Okay, sure. We'll throw you some. So here you have the advantage. Here should always be like in a festival mood. És itt mindig ilyen fesztivál hangulatban kell lenni. Here's her little prasada. Does she like Mongol sweets? It's not exactly like a rat, but it's the same color. Nem olyan, mint egy patkány, de olyan a színe. The boy. Oh, good. She's really hungry. I never ate a cat that ate sweets. You ever meet a cat that ate sweets? Macskát, ami hírességet. Die. I never saw a cat eat sweets. The rats must be really sweet here. They probably also eat the Mongol sweets, right?